Halló, szevasztok, üdvözlök Önöket ebben az újabb videóban. A mai videóban arról lesz szó, hogy hogyan lehet gladiátor köpenyt szerezni. Itt a játékban kis jó mód van rá, de már is végigmegyünk azokon, amiket így felírogattam, illetve amik úgymond elérhetőek mindenki számára. Most egy Holiday event van, ez egy elég lényeges pont lesz, de már is rátérünk. Előtt engedjetek meg annyit, légy szíves, hogy elmondjam nektek, hogy sikerült szereznem 40 darab eventes ládát, aminek az lesz a sorsa, hogy ez köztetek lel majd gazdára. Nézzük is, hogy mi lehet benne. Hát egy csomó jó cucc van benne, rúd, ambró, gladigyűrű, oldatok, gladiátorköpeny, illetve karzium. Ennek a menete annyi lenne, hogy minden videó alatt lesz sorsolás, eventes láda sorsolás. A darabszám az változni fog a videó tartalmát tekintve, tehát minél úgymond komolyabb videó lesz, annál több eventes láda lesz sorsolva alatta. Minimum videónként 3-at fogok kisorsolni, és maximum 10. Szóval nincs más teendő, mint kommentelni a videó alá egy karakternevet, egy-két jó szót vagy rossz szót, amit éreztek, nyugodtan le lehet írni a véleményeket. A lényeg az, hogy minden videó alatt lesz eventes láda sorsolás, itt látható a tartalma, de már beszéltünk róla, illetve most október 10-e van, és november 10-én pedig lesz egy 100k rúd sorsolás, amin részt venni szintén csak úgy tudtok, hogyha kommenteltek a videók alá, és majd úgy random kiválasztok egy videót, ami alatti kommentek közül választom ki azt, aki megnyeri a 100k rudat, és ennyi is lenne így előjáróba. Térjünk is rá a lényegre, a gladiátor köpenyre. Most per pillanat a leggyorsabb mód gladiátor köpeny szerelésre az, hogyha beportolsz ide Holiday mapra, amit a kapitánynál tudsz megtenni, átrepülsz itt a sellő NPC-hez, ha jól tudom, itt található, és ott 2 Holiday érméért tudsz venni gladiátor köpenyt, ami nem a legjobb üzlet, de aránylag gyors, és annyira amúgy nem vészes, de mindegy, tehát ez egy okés döntés lehet, de nem is ez a lényeg, ez ugye idéglenes, tehát ez 3 havonta tér vissza kb, ami elég sok, szóval egy jó pár 100 darabot ki kell venni ahhoz, hogy ez kitartsa, de van egy csomó más alternatív módja is a megszerzésnek. Kezdjük is a legkézenfekvőbbel, amit szinte hogy nem bármilyen szinten tudsz csinálni, ami nem más, mint itt a farmapok. Itt rejtébb ugye a 150-es szintű farmap, hogy hanyas szintől tudsz ide belépni, azt most így meg nem mondom, de 141-es karakterrel én simán be tudok. Tündérkor ide a belépő, és nagyon fontos, hogy használni kell kristálykönyörgőt. Már is bemutatom, hogy miért. Remélem, hogy nem ölöm meg túl gyorsan, mert amint leütsz egy ilyen követ, esély van rá, hogy megjelenjen egy másik fajta kő. Remélem be fogok tudni nektek mutatni, és nem ölöm meg túl gyorsan, hogy bele tudjunk nézni, hogy mit is dobhat. Nem fix, hogy minden körbe lejön. Hopp, lejött, de sikerült leütnöm. Hát akkor ezt nem is tudom, ezt hogy oldjam meg. Lehet leveszem a fegyót, és úgy ütöm a mapot, hogy ne öljem meg ilyen gyorsan, de erre mindjárt találok egy megoldást, mert így nehéz lesz bemutatni. Nézzük fegyó nélkül, hát oké. Hát így elég lassú lesz, de így tudom nektek bemutatni, hogy ne öljem meg, vagy hát lehet kiveszem az autótámadást úgy. Jó, megnézem így, hát hogy így nem ütöm le, hogy itt a bénázásért, de nem egyszerű, hogy ezt be tudjam nektek mutatni. Megint lejött, ja nem. De hát ezt nem hiszem el, akkor muszáj leszek fegyver nélkül végigütni. Bocsika, csássátok meg nekem itt a bénázást. Amit még tudni kell, hogy azt hiszem van ez a 150-es, 200-as és 250-es farmap, illetve van a ketrec. Itt minden 4 farmap pályán ugyanez a mechanika, leütöd a követ, hogyha be van nyomva a kristálykönyörgő, akkor lejöhet egy extra kő, amiből ugye szerezheti a gladiátor köpeny. Már is megnézzük, hogy hány darab gladiátort lehet szerezni belőlük. Bocs, hogy így belekövök, csak egy kicsit le vagyok betegedve. Azt hiszem már volt róla szó, hogy nem minden leütött kő dob ilyet, hanem azt hiszem, hogy 11 vagy 13 kövenként kapsz egyet. Ezt most így hirtelen nem tudom. Na hát igen, most ebbe a körbe lehet, hogy pont nem fogok kapni. Hát igen, most pont nem kaptam, hogyha nem csal az emlékezetem, de majd akkor itt a következő körben már tuti. Hogy közben meg is fogok lehet halni. Hát nézzétek el nekem ezt a bénázást, kérlek. Ja, nincs bekapcsolva. Jó, megjelent. Na nézzük, mi lehet benne. Ugye ez az a kő, amiből körönként idézőjelben egy darab jön le, ami ugye nem biztos, de fogjuk rá. És itt kövenként jöhet 2 gladiátor köpeny, amiket ugye be tudsz duplázni, hogyha a cuccédban dupla tárgy van, ami az én esetemben nem áll fenn. Lényeg, hogy 2 darabot kaphatsz, plusz ezeket ugye beduplázva. Nézzük is, hogy én kapok-e esetleg. Azt mondja, hát pont nem kaptam, tehát nem, hogy nem fixen kapsz, de mondjuk azt, hogy azért jöhet belőle. Nyilván ez a farmap, ez akkor a legjobb, hogyha van egy olyan hétvégi event,
event, ahol plusz tárgyakat dobnak a kövek, csak példa kedvéért mondjuk a fertőzött event, ahol orvosi maszk esik, vagy meteor event, ahol fénylőcsillag, szóval ezt a farmapályát leginkább akkor éri meg megütni, amikor van bármilyen más hétvégi event, amint plusz cuccokat tudtok szerezni, mivel az úgy megdobja a farmotokat. Most be is megyek ide a tündérgyémánthoz, ott is megnézzük, de mint mondtam, ott is ugyanez a helyzet, hogy ugyanígy 12 kő van, és le tudsz könyörögni egyet körönként, ami nem igaz, mert van, hogy kettőt is, de ez már csak részletkérdés. Azt mondja, tündérgyémánt, kristálykönyörgő ugyanúgy be kell nyomni. Van a 200-as, illetve a 250-es, hát most bemegyek a 200-asra, de a 250-es szintű is ugyanez. Amit még érdemes tudni, hogy itt például a kövek 195-ös szintűek és plusz 50 szintig dobnak cuccot, szóval 245-ös szintig droppolnak ezek a kövek. Nézzük is, sikerül lekönyörögni egyet, és nem megölni egyből, ugyanis ha jól emlékszem, hoppa, hát itt meg már fegyver nélkül nem sebzek, bár item se sok van rajtam, de mindegy, hát ha nem ölöm meg egyből, autót akkor kiveszem. Hopp, hát sikerült megölnem egyből, 7 darabot kaptam, ami azt jelenti, igen, itt már eshet 3 is szól. 2-3, most hogy egy darab eshet-e ezen a pályán, azt nem tudom, azt tudja, hogy 2 és 3 darab eshet, ami azért valljuk be nem olyan rossz per kör. Nyilván itt is érvényes az, hogy akkor az igazi, amikor van valamilyen más hétvégi event is, ahol kicsivel többet tudok farmolni. Itt, hogy legyen egy 1000 gladiátor köpenyed mondjuk, az elég sok idő, nyilván attól függ, hogy mennyi idős köröket mész, de hát én azt mondom, hogy próbáljátok, kinézzetek meg 1-2 órát, akkor az igazi ez a farmop, hogyha egy ilyen 30 másodperc körül tudjátok leütni, de hogyha 1 perc körül ütitek, akkor se kell tőle megijedni, akkor úgy nézzetek rá, hogy gladiátor köpeny farmoltok, nem rudat, szóval ez van, majd lesz jobb. Lényeg az, hogy ez a gladiátor köpeny, ez megkönnyíti a dolgotokat, mint fejlődés, mint minden téren, tehát ha van gladiátor köpeny, tudsz húzást vállalni, stb. Ketrecen ugyan ez a helyzet, tehát ott is ugyanez a mechanika működik, szóval így a farmapokról ennyit. Van más mód is gladiátor köpeny szerzésre, ami nem más, mint a Twitch drop, ami valószínűleg jövő héten érkezik ismét. Itt, hogy szerez 100 gladiátor köpeny, nincs más teendő, mint nézni x óra streamet, ami azt hiszem, hogy 3 vagy 5 óra. Mindegy, a lényeg az, hogy kapsz gladiátor köpenyt és gladiátor gyűrűt, illetve valószínűleg egy hátast, valamint Twitch érmét. Azt nem ajánlom, hogy Twitch érméből vegyetek gladiátor köpenyt, csak végső esetben inkább a hátasokat vegyétek meg belőle, ugyanis ezek lejárósak, ezért is van a Twitch érme, de szóval, hogyha nem voltatok, hogy ez lesz például az első Twitch droppotok, akkor inkább a Twitch érméből egy másik hátas vegyetek ki, mivel azzal úgymond többre mentek, mint mondjuk ezzel a 100 vagy 200 gladiátor köpennyel, amit Twitch érméért vesztek ki. Twitch dropról ennyit. Még mindig vannak módok gladiátor köpeny szerzésre, méghozzá vannak különböző itemek, amiket KZ-ból, hogyha megvettetek egy adott eventen, abból is lehet szerezni. Sikerült is eltennem 1-2 ilyen dolgot, hogy bemutassam nektek. Ez nyilván adódik, hogy nem a legokosabb megoldás gladiátor köpeny szerzésre, de mondjuk úgy, hogy ez járulékos. Járulék ahhoz, hogy te KZ-ból ütsz. Ehhez azt hiszem kelleni fog nekem egy jelmez, hogy le tudjam ütni ezt a kis kristályforrást. Miket tettem el? Azt mondja, tettem el rongybatyút. Ebből 10-es a gladiátor köpeny, ez Halloween eventen szerezhető meg. 500 KZ, leütöd azt a boss-t, ami spawnol belőle, és kapod ezt a rongybatyút. Hát most 10 gladiátor köpeny, 500 KZ, ezt ki lehet számolni, hogy az nem igazán éri meg, de hogyha tök hartos kell, és nyitogatod a ládát, akkor mondjuk azt, hogy kapsz belőle gladiátor köpenyt. Nem a legjobb farm rá, de van rá esély. Itt van egy kristályforrás idéző, megpróbálok leidézni, amit nem fog sikerülni, ugyanis csak és kizárólag ezek szerint kristálybörtön eventen lehet, szóval ezt nem tudom nektek megmutatni, de ha minden igaz, ebből is esett gladiátor köpeny, ezt bocsássátok meg nekem. Akkor van még mindig van különböző alternatívák gladiátor köpeny megszerzésre, méghozzá Goldurba megnéztek a ládákat, hát hogy nézzek nektek itt egy ládát, például itt van a fosztogató batyú, ez az egy olyan láda, amit mobok droppolnak, és eshet belőle gladiátor köpeny, egy darabonként, amit tudni kell erre a fosztogató batyúról, hogy ezt egyáltalán nem éri megnyitni gladiátor köpenyért, de ez egy alternatíva, hogyha kedved van hozzá, és le akarsz tesztelni mondjuk 5000 fosztogató batyút, akkor mint látod, durván egy 100 000 rút, leszámolod, valószínűleg nullára kijössz, vagy egy kicsit mínuszba, vagy egy kicsit pluszra, de lesz pár darab gladiátor köpenyed, illetve még hogy nézelődünk, például itt a karácsonyi láda, Szitán Kirosz barátom árulja, elképesztő drágán, de ebbe például 100-asával van a gladiátor köpeny. Ide is lehet azt mondani, hogy ha mész a hátasra ugye nyitogatással, akkor esélyes, hogy egy pár 100 darab gladiátor köpennyel gazdagabb leszel, mire megszerzel a hátast. Ezt nem ajánlom senkinek, hogy azért nyitogass, hogy gladiátor köpenye legyen, de gondoltam csak megemlítem, hogyha már
ha már van ilyen is, így tudtok nézelődni, hát így most fejből nem tudok nektek olyan ládát mondani, amit megéri nyitogatni azért, hogy gladiátor köpenyed legyen, tehát ezt nem ajánlom arra, hogy így szedjétek, így szerezzetek gladiátor köpenyt, de gondoltam megemlítem. Itt van például a prémium smaragdláda, ebből is 10-esével van, hát ez sem éri megnyitogatni azért, hogy te gladiátor köpenyt szerez, de mindegy. El is érkezünk az én kedvenc gladiátor köpeny szerzés módszeremhez, ami nem más, mint a sivatagi ásványok, amiket 295-ös karakterrel tudtok leghamarabb ütni. Nézzük is meg például a Jaren pecsét, ugye a sivis bosszok open worldben már nem droppolnak ásvány, csak és kizárólag itt lehet ásványokat lecsapni, itt a pecsétes bosszoknál. Már is megnézzük, hogy az ásványokban itt mennyi gladiátor köpeny lehet. Azt mondja, jaj, na hát nem tudok rákattintani. Így. Azt mondja, hogy itt a gladiátor köpeny 10-esével dobja, ugye ezt be is duplázhatja, tehát ez szuper jó. Ez valamiért kidobott a játék, és törődjetek vele. Ugye ez is smaragd eventen az igazán látványos, amikor egy csomó nagyobb player elkezdi leütni a felsztekkel pecsétjét, mint látjátok, nálam is van 360 Jaren pecsét, ami nem sok, de egy 1000 gladiátor köpeny szerintem ki fog belőle jönni. Én nem szoktam farmopozni, csak ezeket a boss pecséteket ütögetem, és innen van a gladiátor köpenyem, de ez csak egy ilyen kis side note-ba jegyzem meg, szóval ebből az ásványba jöhet 10 darab, én majd ha le tudod ütni mind a 3 boss pecsétet, akkor az igazi, akkor nagyon keményen dől a gladiátor köpeny, de ez, mint mondtam, csak 295-ös szint felett lesz elérhető, illetve hogyha olyan karaktered van, amivel ugye le tudod őket csapni. Nézzük is, hogy hány darabot kapok, hogyha egyáltalán kapok, mert ugye nem fix, hát úgy látom, hogy nem kaptam. Hát ez van, sajnos ez nem adott. Ennyi is lett volna ez a kis gladiátor köpeny szerzős videó, remélem tetszett, vagy tudtam valakinek segíteni. Ha bármi kérdésetek van, írjatok nyugodtan, akár kommentet, akár privátban is rám írjatok, ugye in-game is, illetve Discordon is írhatok nyugodtan, illetve ne felejtsétek el a nyereményjátékot, mint mondtam, minden videó alatt eventes láda sorsolás lesz, illetve november 10-én pedig 100 000 rút sorsolás lesz, bármelyik általam választott videó alatt egy szerencsés nyertes lesz. Hogyha tetszett a videó, kérlek lájkold, illetve iratkozz fel, ha még nem tetted volna meg. Ennyi is lett volna ez, köszönöm szépen nektek, hogyha megnéztétek, na jó farmolást, jó gémet, csumi.